Úgy jön, ami Krampus is jött. Becsukom. Na hát. Jött a télapó. Na hát mégiscsak ide ért hozzánk, pedig azt hittük, hogy... Nem felejtettem. Gyere, ülj ide. Mondom neki délután, mikor látta, hogy rossz voltál, azért nem gyűgve. Hát valószínű. Akkor mégiscsak jó voltál. Hát mindjárt könyvből kiderül. Kiderül a könyvből, hogy ki rossz gyerek volt-e vagy nem. Ott minden le van ám írva. Azt mondja, hogy itt egy Martin nevű kisfiú lakik. Igaz? Igaz. Igaz? Na, az már igaz, hopp. Na, tovább. Na, hát látom, hogy ez a Martin elég sokat rosszalkodott. Olyha. Igaz ez? Hát persze. Látod? Tényleg van minden fel van odaírva. Nagyon sokat hisztériázott. Ajaj. Az nincs odaírva, hogy erőszakos is? De igen, Látod, még az is oda van írva, és hogy minden... szófogadatlan. Na, Erre van is írva egy példa. Például, mikor biciklizett, és mondta neki az anyukája, hogy ne úgy biciklizze, hogy elengedi a kormányt. Ilyen csinálta? De ő nem hallgatott rá, és elesett. Bizony, bizony. Az akkor volt mikor a kocsi, nem? hát... Na, látod, miket lát a télapó? Ez nem, ez akkor volt, mikor az udvarba estél el. Ez akkor volt, mikor az udvarba estél, mikor annyira megijedt az anya. Emlékszel rá? Bizony. Mikor azt hittük, hogy el van törve a kezed? Akkor kapunak istem. Igen. Igen. De látom, hogy azért voltál te jó gyerek is. Az is voltam. Össze szoktál pakolni a szobádban. Segíteni szoktál az anyának. Igen. Igen, igen. Meg azért annyira mégsem vagy te rossz gyerek. Csak szófogadatlan. Csak igaz? szófogadatlan. Meg elementél, apó. Igen. De hát annyira mégsem volt rossz gyerek, mivel ajándékot hoztam neki. Hozott neked a télapó Bizony. ajándékot. Hoztam neki ajándékot. Köszönöm szépen. Nézd, mekkora virgás van a Krampusnak. Láttad? Azt még valamelyik gyerek megkapja már este. Biztos, mert vannak ám nagyon-nagyon rossz gyerekek is. Figyelmeztetésképpen mindnek járna szerintem. Egyszer. Mennyi odaérte? Tessék. De ilyenkor meg kell, Mit kell mondani? meg kell Nagyon ígérni szívesen. valamit. Mit kell ígérni? Hát majd az utána, majd... Ja, majd utána. Majd utána még beszélgetünk. Hú, 2 ajándékot is adott a télapó. Bizony. Szerintem a télapó lehet, hogy nagyon eltévesztette. Tessék parancsolni. Nem tévesztette el a télapó. Nem? Az anyuka ne legyen okosabb a télapótól. Hát úgy gondoltam, hogy ennyire jó gyerek nem volt, hogy 2 csomagot is kapott. Hát De ezek meg szerint jó. kell neki ígérni azt, hogy mostantól nagyon szófogató lesz. Jó. Megígéred? És nem lesz erőszakos. És ha ezeket mind betartja, akkor jövőre ismét eljövök hozzád személyesen. Jó. De még úgy is fogunk találkozni az oviba, mert még oda is megyek. Elhozom majd a rajzomat. Jó, nagyon Arra szépen lerajzoltam téged, meg a Krampus, meg a hóembert. köszönöm. Nagyon szépen köszönöm. Ott majd adott a télapónak az oviba, Jó. jó? Nagyon köszönöm. Még hópelyheket is rajzoltam. Nagyon ügyes vagy. Bizony, bizony. De most már mennem kell, mert nagyon-nagyon sok helyre kell még mennem. Valakinek is oda kell adnunk ezt a nagy virgást. Bizony. Bizonyám. Még azt is visznek valakinek, látod? Ezt a nagy virgácsot viszi a Krampus. Bizony. Úgyhogy, hogyha betartod, hogy jó fiú leszel, akkor jövőre te nem kapsz ilyen csúnya nagy virgácsot. Bizony, bizony.
Köszönjük A tényleg, hogy virgát az eljöttél Igazán hozzánk. nincs mit, a jó gyerekek megérdemlik az ajándékot, meg hogy eljöjjek hozzájuk. Jó. Kellemes utat télapó. Hát kísérti. Viszontlátásra, kellemes ünnepeket. Köszönjük szépen. Jöttél akkor. Köszönjük. Látod, szegény milyen nehezen tud menni. Jó éjszakát. Jó éjszakát. Kellemes ünnepeket. Köszönjük. Köszönjük viszont. Jöttél akkor.